gyorsan, sima kezdés. Eredményes, kiváló hangverszó. 3 pont. Mindenkinek. De jó volt. Nagyon jó volt. Kösz szépen, köszi nagyon. Hogy érezted volna? Se jó, se rossz. Ha minden hibáért egy jegylevonást kapok, akkor én -10-es végeztem. De be kéne írni a Hospitality Riderbe, hogy kérünk a backstage mellé egy gyóntató fülkét, lejövünk a színpadról, és egyből te vársz ott minket, és füledbe lehet sugni a hibákon. Amúgy viszont ami pozitívum, az is kurvára élték az emberek. Így van, semmi olyan nem volt ebben természetesen, ami miatt szégyenkezni kell, de ez a színpad még jelenleg nektek mind vizuálisan, mind más szempontból nagy. Ez a meccs kicsit a beállás után már csak döntetlenért tudtunk küzdeni. Tehát, hogy olyan amatőr beállásunk volt. Minél nagyobb helyekre jutunk el, annál nagyobb a szakadék a zenei tudás meg az elért eredmény között. Nagy színpad, körülnézel, hogy mit keresel itt. Mármint egy olyan értelemben, hogy nincs itt a helyed a tudásod alapján. De más a kettő, mert talán dalszerzőként meg igen. Partért kiáltó víz vagyok, kérlek, magamra hagyjatok. Nem nyílnak befelé ablakok, kérlek, magamra hagyjatok. Első dalunk 2016-ban jött ki, augusztusban, az Elevator című. Ezt Sebő hálószobába vettük föl, de hát, hogy úgy is szól. A klipet is 20 000 forintból forgattuk, mert akkor nem volt több. Amikor kijött a dal, akkor én kb. 2 hetet csak azzal foglalkoztam, hogy küldtem ki blogoknak, Spotify-on kikerestem lejátszási listákat. Nem tudom hány száz üzenetet, levelet kiküldtem, és végül egy helyre került be a dal, egy ilyen Spotify lejátszási listába. Ott lett 5000 lejátszás, és valószínűleg az algoritmus kiszúrta azt, hogy nagyon sokan újra hallgatták, vagy lementették maguknak, és egyik nap úgy keltem föl, hogy rámentem a Spotify-ra, és azt láttam, hogy 40 000 hallgatónk van. Volt is egy olyan pont, amikor egy ilyen korai koncertünkön a turnébuszban ültünk, akkor néztük a Tankcsapdát, Well Hello-t, Halott pénzt, tehát nagy zenekarokat, és mindegyiknél több havi hallgatók volt, ami nyilván tudtuk, hogy nem a valóságot mutatja be, de akkor még volt egy olyan pont, mielőtt ez az egész átfordult volna, ahol kb. Mi voltunk a leghallgatottabb magyar zenekar, és a szakmán belül is ennek volt szerintem egy nagy visszhangja. Azt éreztem, hogy egészen rendkívüli, hogy valaki, akinek ezek az első számai, úgyhogy nem feldolgozásokat játszol, azok így akkorára tudnak nőni, hogy hirtelen a nemzetközileg leginkább hallgatott zenekar lettek a Spotify-on, szóval szerintem így első akkordoknak nem rossz teljesítmény.
9-10 évesek lehettünk Gergővel, amikor megismertük egymást. Elmentünk focizni egy csapatba, ahova egy közös barátunk hívott. Évekig nem igazán tartottuk a kapcsolatot, Facebookon ismerősök voltunk, és ott láttuk, hogy van egy nagyon hasonló zenei érdeklődésünk, ami főleg így ez az angol száz folkvilág, és elkezdtünk egy ilyen közös örömzenélést. Na nézzünk valamit meg, amit rég játszott. Nem igazán énekeltem mások előtt, és az nagyon hamar egy nagyon intim helyzet volt, hogy a Sebével ott vagyunk, és én előtte gitározom, vagy éneklek. Aztán én elutaztam Portugáliába fél évre, és az alatt kezdtek el jönni nekem is saját dalötleteim, és akkor gondoltuk azt, hogy ha Sebőnek is vannak dalötletei, nekem is, akkor miért ne csináljunk egy zenekart, és akkor írtam Bradák Somának, aki már akkor a Galaxisokban dobolt, küldtünk neki pár demót, és csatlakozott. Rogyásig volt a gólya, random emberek voltak, meg a Gergőiknek csomó ismerőse, de hogy ilyen szürreálisan bombasztikus hangulat volt. Somán keresztül jött az együttesbe Jáki András basszusgitáros, és így alakult ki az első 4-es fogat a Platonnál. Később pedig Jáki Andrást Salai Laci váltotta basszusgitár pozícióban. Az elején abszolút karmesternek éreztem magamat a zenekarban, tehát azt éreztem, hogy ott van az a 3 másik ember a zenekarban, meg ott vagyok én, és ha nincs valaki, aki elkezdi a színpadon a csoportkohéziót megteremteni, akkor szét fogunk menni, tehát hogy akkor tényleg 4 felé megyünk. Eljátszunk ezt még egyszer, vagy menjünk tovább? Szerintem semmi értelme, mert teljesen mást játszottunk ma, mint tegnap. Én nem játszottam más. Tessék? Össze-vissza a szerkezet, tehát amit tegnap felírtam szerkezet, ez most nem úgy volt. Szerintem most ezzel, amíg nincs ilyen stabil szerkezet, addig szerintem most hiába. Jó. Lacin látszik, hogy nagyon sokat behoz, ő meg gimis kora óta benne pörög az alter, meg underground, meg kevésbé underground zenei szcénákban, és van egy ilyen bölcs nagyapó szerepe is néha. Viselkedj természetesen. Viselkedj természetesen. Hogy Somával nagyon sok éve együtt játszunk, már 6 éve, amikor a Soma beszállt a Platonba, már ő akkor is egy kicsit a Galaxisokból jött, és nyilván én is egy kicsit a Galaxisokból jöttem. Kicsit öregebbek is vagyunk, mint a többiek, emiatt van azért egy elég hasonló bioritmusunk, meg szerintem tökre az van, hogy így már ugyanúgy bulizunk nagyon sokszor. Forog a fény, megértjük egymást, ő meg én. Jó ez a szám, jó, hogy nem vidám. Na jöhet a tánc, mindegy, hogy atomvillanás, vagy valami más. Ugyanaz a tánc, utolsó tánc. Soma nagyon higgadt, nagyon makacs, és nagyon kiismerhetetlen. Most így viccből mondom, de hogy ez olyan kb. Hogy mi, Soma, neked van egy kutyád. És akkor, ja, már egy éve. És hogy így el tudom képzelni, hogy ő mondjuk örökbe fogad egy kutyát, és ezt amúgy nekünk nem mondja el, vagy nem tudom, mert hogy nem tartotta relevánsnak. Kb. Ilyesmi. De nincs mögötte semmilyen szándékosság, csak így nem, alapvetően nem beszélek túl sokat. Most nem annyira jó ez a baj. Valami nem... Tegnap, amikor én láttam, akkor kifogástalan volt. És ha a helyedben lennék, akkor keresnék ilyen Small Pelikész Owners Clubot,
Mert ott rengeteg barátra lelnél szerintem. Igen. Az a jó, hogy ha csak szomorú vagyok, akkor csak megnézem ezt. Pedig Olyan boldog leszek. Jaj, de szép dolgok! Ilyen rendben vannak. Én nagyon nem szeretek a figyelem középpontjában lenni. Ezért is jó a dobolás, mert akkor kicsit hátrébb vagy, és vannak előtted ilyen tárgyak, és ideális esetben nem kell megszólalni se. Amikor a zenekar tagja lettem, akkor ez világos lett, hogy nyilván a Gergő az egy ilyen motorként van benne az egészben. Van egy ilyen vezéregyéniség kiállása, meg alkata, van egy hatalmas küldetéstudata, meg egy ilyen letörhetetlen energiája és motivációja, amit nagyon tisztelek benne. Ez a van halasú modellt. Ez kapott egy biciklivel. Hát az, akkor keres valami nadrágot magadnak. Egyszer a lendülettel. Ósvi nélkül Sebi a kapell előtt a lehúzásnál úgy húz le, hogy kicsit lassabb lesz. A soundchecken nem próbálhatunk már. Nem lehet az, hogy ott nézzük meg ezt, nézzük meg azt. Hogy meg kell ugrani pár dolgot, hogy a vetítést is pendrive-ra, intrót is pendrive-ra. Ezeket meg kell ugranunk majd, de intézem. Ennek mondjuk én az ellenpontja vagyok a zenekar másik oldalán, én egy ilyen nagyon nyugalomra és egyszerűségre törekvő, napjait letisztító, kicsit lusta ember vagyok. Lehet, hogy el vagyok cuccolni. Nem akarok sértetni senkit, csak gupsz ide neked a Én tisztában vagyok vele, hogy ennyi idő nekem megcsinálni, és biztos, hogy nem 50 perc. De fel fog venni én is időre. Sebővel tehát van egy nagyon mély lelki közösségünk, ugyanakkor meg emberileg mi kb. Tűz és víz vagyunk, szóval nagyon, nagyon máshogy működünk a hétköznapjainkban, nagyon más a tempónk, nagyon más a munkamorálunk, és néha ezeket kell így jobban egymáshoz csiszolni, hogy a fogaskerekek jobban működjenek. Volt néhány rettenetes koncertünk, ahol azt éreztem, hogy legszívesebben így azt mondanám, hogy akkor ennyi volt. És amikor már szerintem kb. Megfogalmazott bennem ez a döntés, és egyébként pont szerintem érdekes módon a Covid után egyszer csak játszottunk egy ilyen fantasztikus koncertet, és onnantól kezdve egyébként nem éreztem már annak a szükségét, hogy többé a karmestert játszam. Szia, te csodamanó! Átfőtt a kifőnést, ennyi volt. Na, a Sáron egy falus cserélni megcsinálod, vagy? Megcsinálom. Halló, halló. Közben fontos telefonhívásokat lebonyolítasz? Sebővel beszélsz? Soma, igen. Na, de még kik vannak? Mondd. Laci. És mit beszéltek? Nézd, gyere. Segítesz kivinni? Mutasd.
Az első saját daloknál nekem az egyik katalizátor, az egy elég nagy mélypont volt, egy elég depresszív korszakból jöttek egy szakítás után, így az első lemeznek ez is a narratívája, egy párkapcsolatnak az elgyászolása. Emőkkel jártam korábban, és szakítottunk, pont Lisszabonban voltam Erasmuson, úgy vettem fel az óráimat, hogy egy nap kellett csak bemennem az egyetemre, szóval egy nap egyetem és 6 nap hétvégen. Éjszaka voltam fönt, így sétáltam a városba és gitároztam, és nappal pedig átaludtam az egész nappalokat. És aztán, amikor újra először találkoztunk, egy fél évvel később tavasszal itthon, akkor kb. Ez a felállás volt, hogy és mi van veled, mi történt. És akkor mondta, hogy hát írtam neked egy albumot. Nagyon-nagyon tetszett, meg hát sírtam, meg teljesen oda voltam. Így a mai napig nem tudom, hogy mennyien tudják azt, hogy én ugyanaz az ember vagyok, akiről szól ez a lemez. Tehát, hogy ez nem egy korábbi kapcsolat. Volt, amikor azt éreztem, hogy jó, de aki tudja, az meg most így miket hall rólam, meg rólunk, meg így a történetünkről, de mivel én is művész vagyok, ezért így tudom azt, hogy ha valami jön, akkor az jön, és hogy ezeket így jobb nem elfojtani. Úgyhogy azt meg így abszolút tiszteletbe tartottam, hogy a Gergőből akkor most ez jött ki. Go! Sopi? Go! Saki! Go! Go! Go, bago! Szerintem az, hogy a szövegeket Gergő írja, az igazából már az elején egy ilyen megállapodott dolog volt. Szóval az nem is csak kialakult, hanem azt megbeszéltük. Nekem nagyon tetszettek az ő szövegei már a legelején. Nekem nagyon tetszett, hogy ő ebben motivált, és hogy ő szeret szövegeket írni. Én magam annyira nem szeretek, vagy inkább azt mondom, hogy ritkán szeretek. Tehát amiket megírok a saját szólóprojektjeimbe, azokat általában szeretem, de hogy ritkán jön belőlem. That this is just a disguise. I always lived inside. Viszonylag az elején érzem, hogy valami a szólóprojektembe vagy a Platonba illik-e inkább. Nyilván volt már, és lesz is olyan valószínű, amikor nehezen ment a döntés, és el tudom mindkét irányba képzelni, hogy kicsit ilyen hangszereléssel elmenne Platon hangulatúnak is, de kicsit más hangszereléssel meg cékelsebőnek. Nem érzem azt, hogy mondjuk az én lelkemből származó ötlet az így bekoszolódna, vagy átszíneződne azáltal, hogy beviszem a zenekarba, hanem egyszerűen csak másmilyen lesz, és ők hozzáadnak. And a warm house near the forest. We should count all the trees there and be together walking among. Az a napról napra megélt elmúlás, meg ez a napról napra látszó múlás, meg kopás, meg sattnyulás, meg elromlás, azt így nehezem. Vagy az nehezemre esik ezt így feldolgozni. Tehát, hogy erről van egy ilyen tudatosított mentális folyamatom, de közben meg a felszínen még mindig megvisel, vagy ilyen melankóliába taszít. Van a Fear from Passing című számom, amit nagyon régen írtam, és akkor az egy erről szól. Abból lett később a Lassú madár, ami ugye szintén ez a nézd, mi is elmúlunk majd, de ez jó, meg azért. Tehát, hogy ott is a Gergő valamennyire felhasználta azt, hogy én azt így az elmúlásról írtam. I don't like the ocean when the beauty's just passing by. I hate watching my beer running out. Bennem
folyó, felettem felhő jár, az égbolt vizében karcol egy madárszár, s lesz a mostó, lassan a rég volt már, lassú madár is, gyorsabb az égboltnál. Bennem folyó, felettem felhő jár, az égbolt vizében karcol egy madárszár, s lesz a mostból, lassan a rég volt már, lassú madár is, gyorsabb az égboltnál. Eleinte angol nyelvűek voltak a dalszövegek, egyfajta fal volt köztünk és a dalok között, és ezáltal köztünk és a közönség között is. Ez szerintem több okra vezethető vissza. Nagyon ebből az angol száz folk hagyományból merítettünk az elején. Szerintem nem is vetődött fel bennünk, hogy magyarul kéne dalokat írni, mert annyira csak ezt a fajta zenét játszottuk és hallgattuk. Aztán szerintem volt ebbe egyfajta tudatlanul, de egyfajta eltávolodás is. Más súlya van a szavaknak, hogyha magyarul jönnek ki az ember száján, mint hogyha angolul. Emellett, amikor elkezdtem intenzívebben kortárs, meg nagy magyar költőket olvasni, akár Vörös, Hamvas vagy Pilinszky, volt egyfajta ilyen méltatlanság érzésem, hogy azt érzem, hogy már elvitték oda a magyar nyelvet, ahova el lehetett vinni a 20. századba, és hogy azt éreztem, hogy nincs mit mondani ezek után, az alkotók után. Az, hogy most magyarra váltottunk, ez nem azt jelenti, hogy azt gondolom, hogy felértem ezekhez, inkább ez a mentális gát tűnt el, hogy nekem akkor is ez az anyanyelvem, és akkor is ennek a nyelvnek érzem a legapróbb rezdüléseit, árnyalatait, a szavak alatt egy teljesen másik mélység nyílt meg számomra. Én azt gondolom, hogy a zenekar tud eléggé önfejű lenni, és az nyilvánvaló, hogy mondjuk az a váltás, ami mondjuk a Partért kiáltó idején lezajlott, hát az sok mindenért zajlott, de nem azért, hogy sokkal népszerűbb legyen a zenekar. Tehát, hogy azért, hogyha mondjuk ezt valaki kívülről látta, akkor az lehetett volna egy öngyilkosság is kereskedelmileg, hogy az eddig ilyen kis aranyos, folkos dalok helyett egyszer csak elkezd ilyen sötét, szomorú zenét játszani egy zenekar. Valami nagyon-nagyon tetszett az ezt, hogy ezt megmertük lépni, és ezt egyébként nagyon támogattam. Olyan érzés, hogyha részeg lennék, pedig egy portyot sem. Hallod, most döbbentem rá, Gergő, hogy a csend csörömpölt, te azt kitaláltad, vagy Pilinszky használta először? Árnyékom csörömpöl. Azt vágod, hogy a Cseh Tamásnak az egyik dalában benne van az, hogy a csend csörömpöl? Igen. Tegnap. A Cseh Tamásnél tényleg csak a Budapest. Ebben most nem vagyok biztos. Pilinszkynek apokrifjében van árnyékom csörömpöl. Lehet, vagy a Fehér Babákban van benne, vagy a Szerelmes dalban. Lényeg a lényeg, hogy ott, de ő konkrétan azt mondja, hogy csörömpöl a csend. Ott a jobbik részemben van, basszus. Nem vág. Belőlem valami útra vált, útra jobbik rész, de biztos, hogy ismered. Elment belőlem, mit hagyott az én jobbik rész, ez a szám leghíresebb. És itt van, várjál. Keset, vigyorgó arc tekint rám rossz tükörből, tompák a szagok, máz a szín, és a csend csörömpöl. Félre se néztem, annyi volt, elment belőlem. Kurva szép amúgy ez a szöveg nagyon. Keset, vigyorgó arc tekint rám rossz tükörből, tompák a szagok, máz a szín, és a csend csörömpöl. Ez egy parád és két sor szerintem. Tök durva. Most magamba nézek, szédülök. Amit látok, üres mélységbe lök. A csend csörömpöl, s a birkada. Tompa fogával belém marad. A sötétben megombolt háló ingben.
Én azt gondolom, hogy az Isten szó az valahogy a végtelenség, a határtalanság, az örökkévaló, az egységnek, az azonosságnak, ezeknek a szinonimája, és ezek megjelennek a nyelvben. Kimondjuk őket, de a tudatunk az nem képes befogadni ezek mögött, a szavak mögött meghúzódó mélységet. Ez egy olyan tartomány, amit nem lehet a szavak szintjén kifejezni, nem artikulálható ez a tartomány. Hogyha valahogy beszélni próbálnék róla, akkor azt mondanám, hogy az előjelek nélküli torzítatlan létezés, a vanban való teljes feloldódás, és ott egy egységet tapasztaltam meg, ahol eltűnnek a határvonalak és az elválasztó vonalak, és egy feloldódás ebben az egységben. Az, hogyha oda lemerül az ember, ott a merülés aktusáért csinálja azt az ember. Az, hogyha felmerül a szándék, hogy onnan valamit a felszínre hozzon, akkor már az eleve kifejezhetetlen tartomány is tovább torzul, és teljesen értelmezhetetlenné válik a felszínen. Ezt az élményt és megtapasztást keresem, és utána, hogyha valami mégis átgyilipelődik rajtam, akkor ez egy öröm, és abban sok katarzisom van, így az alkotó folyamat során, de amúgy nem cél az, hogy minél több ilyen dal vagy szöveg legyen. Ez egyfajta ilyen vitetés élmény, és ami rajtam kívül áll. Egy bizonyos pontig én ezt elő tudom feszíteni, és teret tudok biztosítani ennek, de egy bizonyos pont után már ez rajtam túlmutat. Van egy kontrollvesztés. Nem arról van szó, hogy ez csak a tibeti hegyekben, nem tudom, egy szál ágyékkötőbe csalánfőzetet szürtyölgetve, kiakadt szemekkel levitálva lehet megtapasztalni, és hogy ezt amúgy még mindig tanulom. Ma reggel újra hallgattam, fülhallgatom az elmerült, és elsírtam magam. Ez az, hogy csöndbe hallgat. Hát ez nekünk mindig nagyon sokat jelent. Megjöttök a Gergő? Megjöttök Gergő. Van egy fiatal ember, akit kapott tőle egy pengetőt, és szeretném, hogyha dedikálnád neki. Haragudj az zavarás, hogy szeretném meg. Nem írtam rá, ez valami most valami mikro. Vigyázz, mert most még le fog kopni. Minden jó. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Nézd, átértünk már is. Fáradt kapilláris. Lomhán löki a vérem. Minden vízét a túlsó partig érem. Én meg Gergő, ránk nyilván a pszichológia tanulás sok vagy nagy hatással volt, meg ez az érzelmi megélés, ez mindkettőnknek szerintem egy ilyen fontos célkitűzése a saját lelki életében, hogy ne hessegessük el az érzelmeinket, hanem próbáljuk átdolgozni, meg megérteni, meg megélni őket. Az a kor, amiben élünk, az nagyon pont az ellenkezőjét próbálja kiváltani, tehát pont a szőnyeg alá söprésnek a korát éljük, és hogy a szomorúságtól, meg a melankóliától így menekülnek az emberek. Van egy egyensúly az életedben, ami egy hullámzásból áll össze, és olyan nincs, hogy te csak a felső részeken vagy. Vagy ha csak azon vagy, akkor igazából kizártad az életednek a felét, és így nem éled meg, hanem csak így elrepül veled. A dolgok alul, mint az iszap, ugyanúgy ott ülnek mindenkinél. Most ha néha felkaparod az iszapot, akkor így a víz egy kicsit ilyen sötétebb lesz, meg mit tudom én, de onnan ki tudod szedni mondjuk azokat a köveket, amik szúrhatnak. Hosszú távon a tudattalanodban ezek elő fognak törni belőle, és hatással lesznek az életedre, akár betegségek, akár egyéb szorongások, meg mit tudom én, mik által. Most épp az a feladatom, hogy kéne még néhány ilyen textúrát szintivel belerakni. Csak még most mérem fel, hogy min van, vagy min volt eddig.
olyat kell választani, ami izgi, és valami új ízt beletesz, vagy mit tudom én, de közben meg nem lehet teljesen eltérni a Platon hangzásától, meg érzésvilágától, szóval ezek azért ilyen matekos dolgok, és akkor nem tudom, van, hogy egyik nap tök jónak érzem, aztán vissza kell jönnöm másnap, és rájövök, hogy ez borzasztóan más irányba viszi el az egész dalt. Például ez. Én azt látom, hogy kívülről a Platont szövegcentrikus zenekarként definiálják. Számomra nem szövegcentrikus, számomra az egy plusz réteg, ami rákerül a zenére. Az igazi lelki tartalom az a zenei részből érkezik. Több nap van, több nap van az égen, mint madár. Nyelvem alatt hegyet örlő mozsár. Több nap van, több nap van, több nap van, több nap van. Itt az a kihívás, hogy nálam annyira szövegközpontú az egész, hogy nagyon fontos, hogy a szavak és a sorok legyenek előtérben, és hogy találjuk meg azt az egyensúlyt, hogy zeneileg is izgalmas maradjon, hangszerelésben is izgalmas maradjon, de ez ne azt jelentse, hogy el van dugva a szöveg, és nagyon a háttérbe szorul, szóval, hogy marad meg ez az egyensúly a szöveg és a zene között. Itt vezetem a táblázatba, hogy melyik track hol tart, amit most mutattam, a fényre zárt, van vízió, van szerkezet, a dobok megvannak már. Ábellel közös kedvencünk, amikor egy dolgot zöldé változtatunk a táblázatban. Ez egy hihetetlenül felszabadító érzés. Az a baj, nehezen tudok már húzni a szövegből. Szóval lehet, hogy így fog maradni, de még mindenképp van ezzel dolgom. A Gergő ilyen teljesen lehetetlen időkbe kezdett el gitározni a szobájába. Az volt a jó, hogy végül is szerettük a zenéjét. Tehát mindig mondtam a férjemnek, hogy kézzel hol tartanánk, hogyha olyan zenét játszana, ami az idegeinken így zongorázik. Van az a számuk az Atoms lemezen, a Wolf's Throats. És amikor annak a dallamát először a Gergő elkezdte bent a szobájában játszani. Ti-ti-ti-ti-ti-ti. Ott voltam a konyhában, és így megálltam, én bementem, mondom, ez mi? És akkor azt mondja, hogy hát ez egy új dallam, amivel próbálkozom. És mondom, ez az. És mondom, most találtál haza, ez az. És tehát, mert ez már, ha jól megnézzük, ez így nagyon egy ilyen zenei anyanyelv felé mutató, ez a Wolf's Throats. És hát mondom, ebből lesz valami. Sebűnek megmutattam, nem tetszik, mert azt mondta, hogy ez olyan, mint a vágtázó halott kéme. Sebőnél a zenével egy fokkal direktebb a kapcsolódás, amiatt, mert édesapja a VHK-nak, a Vágtázó halott kémeknek volt egy alapító tagja, és egy meghatározó tagja. Nekem valóban nem tetszett először a Wolf's Throats-nak a gitár témája. Tehát elhangzott az is, hogy én nem akarok olyan zenét csinálni, mint a VHK, de ez abból indult, hogy nagyon népzenésnek éreztem azt a témát. Szerintem nem lett végül VHK-s, de egyébként meg tehát van valami közös íz, egy minimális, aki jól ráérzett a Platonra, és jól ráérzett, meg így jól megízlelte a VHK-t, azt szerintem talál egy nagyon szűk közös ízt a kettőben.
Amikor egy produkciót előadunk a színpadon, akkor ott a közönség között egy különleges erőtér alakul ki. És létrejön egy ilyen, úgy tudnám fogalmazni, egy archaikus bevonódás, egy ilyen lelki erőtér jön létre, hogyha a hatást jól tudja előidézni, aki a produkciót előadja. És itt a vívő energia, én úgy gondolom, hogy a lélek. És itt van a közös pont szerintem, hogy mi elindultunk valahogy, ők a produkciójukkal és a hatásmechanizmussal ugyanide lyukadnak ki. Tehát én úgy gondolom, ezek a mélységek, amik megjelennek a Platon számokban, ezek a mélységek olyan archaikus erőt és olyan lelki erőteret hoznak létre, ahol ez működésbe lép, és a lelki erőtér és a lélek, mint vívő energia, ez megjelenik a produkcióban. Tombolj már hé, térdeplő ég, vonagló cég, lovagló fény. Tombolj már hé, térdeplő ég, vonagló fény, lovagló tér, lovagló tér, lovagló tér, lovagló tér. Mindegyik dal az valamelyikünknek egy ilyen magányos pillanatából születik, de hát, hogy során volt még olyan, hogy lemegyünk a próbaterembe, és akkor most írunk egy Platon dalt. Tehát, hogy ezek, én azt is szoktam mondani, hogy nem megírjuk ezeket a dalokat, hanem valahogy így megtörténnek velünk. Én most ezt végig fújónak érzem az érben. Még egy típusz. Én már bevallom, kipipáltam, csaltam. De 6 track. Akkor... Ezt meghallgatjuk egyszer? Haladjunk. Csak innen indul el. Itt még dobok nincsenek se, úgysem. Egy üszkös fával fes rá pupillám. És akkor így nyílik itt ki tovább, a felére. Én klasszika borgonákra mentem be. Jaj, lettem kicsit házcímmel megint megköszönöm. Szerintem amúgy, hogyha basszus, szerintem max ide a végére tudnánk felvenni, nem? Ugye a Drive-ban az infókat bele van írva az összes hang. Ezt behozzam neked? Engem ne fárasz ilyen zenei hangokkal, kérlek. Én mindenben benne vagyok, de szerintem amúgy nem tenne rosszat egy kicsit a morálnak, hogyha megállnak egy picit. Ja, akkor egy kis pihenő. De nagyja. Látszik! Futok fönt! Látszik, gyönyörű. Lövés, de... Bang, bang, bang! Nagyon csúnya lett volna, hogy ezzel szokjuk ki. Ne! Fújj be! Ez egy hosszú út. Nagyon sok zenekar esik bele abba a hibába, hogy túl hamar akarnak túl nagy lépéseket tenni a karrierjük során, és akkor nagyon sokszor bűnbakkeresés van ilyenkor, hogy valaki mindig hibás, a menedzsment, a sofőr, a promóter, a másik zenekar, a turnészervező ügynök. Az embernek a saját sikertelenségét mindig egyszerűbb valakire rávetíteni. A Platon meg fölfogta azt, hogy ez egy nagyon hosszú távú játszma, rá kell szánnod magadat, költened kell rá, ott kell legyél fejben, ott kell legyél technikailag felkészülve, ott kell legyen egy jó crew melletted. Be vannak dobva egy hatalmas mélyvízbe a srácok, és abba kell nekik megtalálni önmagukat, abba kell úszniuk, és egyelőre ez jól működik. 3 évvel ezelőtt én is abban mértem a sikert, hogy mennyi egyet tud eladni a zenekar, meg mennyien nézik meg a videóklipet, és ezek azok a dolgok, amik most már egyre kevésbé izgatnak. Nem áltatom magamat azzal, hogy mi valami fű, de különleges dolgot csinálnánk, de az gondolom, hogy
hogy legalább nem lehet azt mondani ránk, hogy az XY zenekarnak a magyar kópiája vagyunk. Vízből van a túlsó part, kar után kard, hiába csapok, nincs már, ami megtart. Vízből van a túlsó part. Vízből van a túlsó part, kar után kard, hiába csapok, nincs már, ami megtart. Vízből van a túlsó part. A zenekar mellett szerintem 3 ember van, akik nélkül egyáltalán, tehát hogy sehova nem jutottunk volna el. És ez a 3 ember, ez Emőke, Szasza és Cvikül Ábel. Szasza azért megkerülhetetlen, mert ő egy olyan szintre emelte a zenekart. Így a zeneiparon belül olyan lehetőségeket adott nekünk és biztosított, amit magunktól önerőből soha nem tudtunk volna elérni, és emellett az ő szerepe túlmutat a hagyományos menedzseri szerepkörön, mert ő sokszor a zenekari dinamikákba is egy nagyon fontos résztvevő, és kisimítja a dolgokat, hogyha bármi van. Szereld meg azt a putot! Ábel pedig egy sima hangmérnökön messze túlmutató ember a Platon Karatev mellett, és a kezdetektől kezdve végtelen dolgot tőle tanultunk meg dalszerzés, zenei megoldások terén, és az ő kreatív nyoma az nagyon érződik a dalokon, szóval nélküle biztos nem lennének olyanok ezek a dalok, amilyenek. Emőke viszonylag szinte az első pillanattól kezdve ott volt ő alkotóként a zenekar mellett, ő tervezte a logónkat, már a kezdetektől fogva a grafikai munkákban is, intenzívebben 2018-tól kapcsolódott be, és onnantól jött egy olyan időszak, amikor klippeket csinált, és a klippeken belül minden jelmeztervezéstől kezdve koreográfiáig, szóval tényleg minden. Az Emőke a vizuális tartalmakat tudja gyártani, és gyakorlatilag ezzel együtt készül egy Platon brand, és a Gergő meg az Emő ezen folyamatosan tudnak együtt gondolkodni. Minden alkalommal meg tudják ugrani a szintet. Nem tudom, hogy hova lehet még fokozni, de ahogy ismerem őket, biztos vagyok benne, hogy még mindig nagyon sok meglepetés, és nagyon sok van ebben. Az első ilyen nagy áttörés klip szempontból nekem a Ocean klipje volt. Volt egy ilyen apró firkám, ami kicsit olyan, mint ahogy egy karmester feltartja a 2 kezét, és közben ültem a kanapénkon, szembe volt velem egy tükörnek a sarka, és így a kezemmel így követtem a zenének a tempóját, és a tükörben csak így a kezemet láttam, és így elkezdtem ezen gondolkodni, hogy ki egy karmester, mi egy karmester szerepe, és ebből így nagyon-nagyon kibomlott aztán az egész klip. És akkor volt ez az ötletem, hogy mi lenne, hogyha egy karmestert látnánk a klip alatt, aki nem az Ocean-t vezényli, hanem egy klasszikus darabot. És akkor a Mahler szimfóniát azt lenémítottam, alátettem az Ocean-t, és így megpróbáltam így összenézni, és így olyan hihetetlenül működött, hogy tényleg így libabőrös voltam, mint hogyha így tényleg arra vezényelne, de mégsem arra, úgyhogy akkor az engem is rögtön meggyőzött, meg aztán mutattam a Gergőnek is. Az egy csodálatos élmény, amikor még ott vagyunk házaspárként, de közben ott vagyunk alkotótársként is, és ahogy csináljuk együtt a klippeket, vagy a dalszövegkötetet, vagy bármilyen vizuál megjelenést. I shed my faith in red. I'll live it there. I'm not saying that I'm right. Just an ocean fell out of my eye. I'm not saying that I'm right. Az, hogy ez a mélység, vagy ez a megtapasztás a hétköznapokban, hogy van ott az ember életében. De egyrészt én hiszek azt szoktam mondani, hogy a hétköznapok szentségében. Az, hogy ott van Emőke, ott van a lányom. Ők azok, akik mondjuk még az alkotás és olvasás mellett így azt érzem, hogy így közel tartanak magamhoz.
esetleg tudunk csinálni egy Bukarest, Szófia, Tesszaloniki, Atén. Tudunk csinálni egy Ja. 3 napos... Több ilyen, én amúgy a zenekarral kapcsolatban, én lennék a legboldogabb, hogyha több 4-5 napos lenne, mint sem 2 hetes. Igen. Hogy mondjam? Mert nekem ez a 2 hét egybe babától távol, ez Tudom, nekem... Gergő, ez majd lehet, hogy fog változni, lehet, hogy nem. Ezt mondtam neked a múltkor is, hogy ezen nem kell aggódjál. Legyél apa elsősorban. Én nem azt mondom, hogy aggódok ezen, csak egy kettősség van bennem, és nyilván az apaság az fontosabb nekem, mint a zenekar, és szerintem ez így jó, hogy ez nem fog átfordulni nálam, és az a mi döntésünk, hogy csináljunk több 4 naposat, mint 1-2 heteset, akkor meg miért ne csinálnánk azt? Ezt én otthonról hozom, és ez nekem valahogy egy ilyen alapállapot. Tehát, hogy amikor apám Németországban volt kutatóösztöndíjon, és ott éltünk, akkor is az volt, hogy délután 3-kor lecsukta a laptopot, és akkor onnantól mentünk sportplácra focizni, és onnantól családi idő volt. Még így 20 percet alszom majd, ha nem baj, koncert előtt. Kicsit leszívott a nap. Hozom szívesen a bubát. Jó, hát krokodilkönnyeket látok. Ja, Szabó T. Anna, Frida Kahlo-s beszélgetés. Mi újság? Vajonban mi is megtörtünk át. Kérsz? Kérsz vizet? Kérek, csak megnézem ezt a filmet. Kérsz vizet? Nem. Tessék. Kövül Most magamban. odaér nem lesz. Tágul. Hát ez pontosan 1 óra volt a múltkor. Szia! Megyek, zenélek 1 órát, aztán egész este veled vagyok. Jövök mindjárt, puszik! Gyertek. Let's go. Auf geht's. Nézd, én már kinéztem. Follow me, hogy jutunk föl. Látok már a víz alatt, ez a pillanat, most minden pillanat. Távol az űrbelül, árnyékon talpam alá feszül. Talpam alatt már szűkül az árnyék, lépek, mintha vízen járnék. Elmém egy hangyaból, kisgyermek vizet önbelül. A zenekari kapcsolódás ez egy nagyon izgalmas és érdekes egyvelege nagyon sokfajta emberi kapcsolódásnak, mert dinamika szempontjából van benne barátság, van benne munkatársi viszony, van benne akár testvéri dinamika, szülő-gyerek dinamika, akár párkapcsolati dinamika, és ezek mind ott fortyognak egy bográcsban, és valaki kevergeti, és akkor, hogyha azt veszük, hogy ez nem is 2 embernek a kapcsolódása egymással, hanem 4 ember kapcsolódása egymással, és mindenkinek megvan a másik 3-mal. Így ez a kapcsolata, ezért szerintem egy zenekar az mindig egy nagyon izgalmas és érdekes textúra ilyen szempontból. Szerintem a Platón egy tök jó közösség. Szerintem nagyon figyelünk egymásra, mind
mind zeneileg, mind emberileg. Én őszintén szóval nem is tudnék olyan zenekarban játszani, ami nem így épül fel. Tudják, hogy kell egy jó dalt írni, tudják, hogy kell minden nehézség ellenére azt mondani, hogy nem érdekel, hogyha 3 órát alszom, de én beülök abba a turnébuszba, és elmegyek a következő állomásra, és kiállok a színpadra, és ugyanazt a teljesítményt nyújtom, és a helyén tudom kezelni a dolgokat, és van bennem eredetiség, nem egy rettenetes kópiája vagyok nyugaton 2 éve lejárt trendeknek. És ennyi, szépen énekelnek, tökéletesek a harmóniák, jók a dalok, megvan az elszántság, megvan az intelligencia, megvan a mélység. Ez mind egy olyan szerencsés csillagállás, ami nagyon sok hazai zenekarból hiányzik, hogy valahogy igazán befussanak, és utána mindig csak az új almutogatás marad. A zeneiparban egy tök látszik az, hogyha valaki csinál valamit, akkor a másik még rátol egyet, vagy kicsit így egymáshoz mérik magukat a zenekarok. És a Platonnál azt érzem, hogy itt tényleg a mérce az, hogy mi volt az előző, abból mi lehet a következő, hogy lehet ezt még minőségben feljebb tolni, bár nem egy mainstream zenei stílus, de azért lehet ez a zenekar képes akár, hogyha céljuk egy arénát megtölteni a nem tudom, 10-15 éves évfordulóján, mert mindenféle emberhez szólnak ezek a dalok. Most szembenézek azzal, mit találok legbelül. Követ kötök köré, az elmenül. Nem beszélem nyelvet, de beszélek emberül. Követ kötök köré, az elmenül. Milyen volt a koncert? Jó volt, ez most egy nagyon jó koncert volt. Én örök kritikus vagyok, végtelen maximalista, de ez most egy nagyon jó koncert volt. Most jó formában vagyunk. V4 Colorado, Fishing. Szerintem Baszol ez a koncert. Jó volt. Szerintem Stengben kibaszott jók A voltunk. VHK-t annyira imádom játszani. Én is. A két csúcspontja van, a VHK, meg a... Nekem a Wolf, nekem a Wolf. Szerintem a kulcs az volt, amikor Somának leborult a cinta. Igen. Annyira örültem, Végre történik valami Plató koncert. Szétbasztasztod.